1.9-es turbodízel motor. Hát a kettes dolog. Mind a kettő 1.9-es turbodízel, brutál nyomaték. Nagy turbó, nagy cooler, csitulű mindkét oldalon. Mind a kettő első kerekes, nézzük melyik lesz a gyorsabb. Legyen vészérjen itt a jármű repülőtéren, felköszönjük gyorsan. Ameddig láttam, hogy a kettes Golf volt előrébb, az szevasz, mégis a másik gyert. Toldi Tibor Robert 1372. Aki pedig szeretné 4K minőségben visszanézni magát versenyzőként, akkor ajánlom a YouTube-on a Drag Car 4K oldalt. Gyere Horni, gyere! Jön Horni a 2 liter turbo Fiat kupéval,